Tehát nemzetközi nőnap, nézzük ezt egy kicsit részletesen, mert hogy manapság már majd minden országban március 8-a a nők és az általuk képviselt értékek ünnepléséről szól, míg korábban a nőnap az emancipáció mozgalmainak a színtere volt. Minden esetre a legelső esemény, ami március 8-ához kapcsolódott, az az 1857-es New York-i felkelés, amelynek során a textilgyárakban dolgozó nők kivonultak az utcára, hogy az embertelen munkakörülményekről meg a 10 órás munkaidővel kapcsolatban tiltakozzanak, valamint az egyenlő bánásmód és bérezés mellett felszólaljanak. A legelső nemzetközi nőnap ünneplésére 1911-ben, március 11-én vagy 19-én, ellentmondóak a dátumok, került sor 1 millió nő részvételével, akik szintén az esélyegyenlőség kivívásáért harcoltak. De aztán nem egészen egy hét múlva a Triangle Shirtwaist Factory, ez egy gyár volt, tűzvészben 146 többségében fiatal nő életét vesztette. New York városában volt mindez, és a szörnyű baleset változásokat indított el az ipari szektor munkakörülményeinek javítása érdekében, és a Nemzetközi Nőnap azóta nem csak a nők helyzetére hívja föl a figyelmet, hanem emléket állít a tűz áldozataivá vált nőknek is. Egyébként a nőnap sokáig összekapcsolódott a munkásmozgalommal, Magyarországon is, Dániában, Oroszországban is, meg Németországban is, és az ünnep eredetét jól mutatja az eredeti elnevezés, ami úgy volt, hogy Nemzetközi Munkásnők Napja. Hát aztán az évek múlásával természetesen a nők társadalmi helyzete azért javult, és az ünnep politikai háttere elvesztette jelentőségét, és így ma már a nőnap hasonló az anyák napjához, vagy éppen a Valentin naphoz Magyarországon is, és hát a világ sok más országában is, ahol a férfiak virágot ajándékoznak a nőknek. Nos, akkor nézzük meg, hogy tulajdonképpen hogyan ünneplik a világ más országaiban a Nemzetközi Nőnapot, milyen szokások élnek, mert hát, ahogy mondani szokták, ahány ház, annyi szokás, de én inkább azt mondanám, hogy ahány ország, annyi szokás. Például Romániában és Bulgáriában ez az ünnep egybeesik az anyák napjával, így nem csak az urak lepik meg világgal a hölgyeket, hanem a gyerekek is apró ajándékokkal örvendeztetik meg szüleiket, meg nagyszüleiket. Aztán különleges szokás, hogy az olasz férfiak sárga mimózákat tartalmazó virágkompozíciókat ajándékoznak a nőnapon, és hát eléggé drágák ezek a virágok Olaszországban, meg ritkák is, de hát a nőnap tiszteletére azért ezzel kedveskednek a férfiak a hölgyeknek. Olaszok után jöjjenek az oroszok, ahol a sárga tulipán vagy a mimóza az egyik legnépszerűbb ajándék nőnapra. Hát, hogy ez vajon véletlen, vagy csak valami összefüggés van a sárga tulipán jelentésével, azt nem tudjuk. Minden esetre érdekes egybeesés. Aztán jön például Portugália, ahol a hölgyek sokszor, hát mondjam úgy, csajos estét tartanak, és az urak nélkül mennek el vacsorázni, és aztán utána bulizni. Kína. Nagyon érdekes ország. A hölgyek kapnak egy fél nap szabadságot, hogy jusson egy kis idejük magukra is. Sok-sok munkaadó ilyenkor valamilyen apró figyelmességgel is meglepi őket, hogy aztán teljes legyen a napjuk. Pakisztánban például a dolgozónők minden esztendőben ezen a napon emlékeznek meg arról a folyamatos harcról, amelyet az őket megillető azonos jogokért vívnak az élet számos területén. És hát egyenlő jogokért küzdenek, és ezt is ünneplik, illetve megemlékeznek lóra. Aztán itt van például Lengyelország, ez csak érdekes, mert ott is gyakorlat a feminista megmozdulások ezen a napon. Tulajdonképpen azt is nyugodtan mondhatom, hogy érdekes szokás, és most Tajvanba megyünk, mert a tajvani kormány minden évben ezen a napon teszi közzé a női lakosok derék méretére vonatkozó kutatási eredményeket. Nem vicc, összekapcsolódva egy az elhízás veszélyeire felhívó figyelmeztetéssel. Hát ebből persze valószínűleg levonhatjuk azt a következtetést, hogy a derekak évről évre szélesebbek lesznek. Hát és mondjam úgy, hogy nem mindig fordítva.
Közép- és Kelet-Európában is szintén szokás, hogy az urak virággal és csokoládéval lepik meg az életükben jelenlévő hölgyeket, hát persze elsősorban családtagjaikat és kollégáikat, de hát gyakran gondolnak azokra a hölgyekre is, akikről vagy akikkel tudják, hogy aznap találkozni fognak, mondjam úgy, hogy randevú, és számukra is készülnek némi virággal. Hát zárásképpen csak annyit, hogy a nőnap Magyarországon először 1913-ban csatlakoztunk mi a nőnapi felhíváshoz, amikor is az Országos Nőszervező Bizottság röplapokat osztogatott, aztán a következő évben 1914-ben már országszerte rendezvényeket tartottak. Később a Rákosi korszakban a nőnap ünneplése kötelezővé vált, és az eredetileg különböző időpontokban rendezett nőnapot 1948-tól, hát akkori szovjet mintára március 8-án tartották meg, de, és ezzel zárom itt a nőnappal kapcsolatos emlékezéseket, gondolatokat, hogy a rendszerváltás után ez a nap, tehát a nőnap Magyarországon is elvesztette eredeti munkásmozgalmi hangulatát, helyette a virág ajándékozás dominál. Régen a hóvirág, de ezt most nem ajánlom senkinek, mert nagyon jól tudjuk, hogy védett virág, és tilos letépni. Úgyhogy virágozzék minden virág, de nőnapon talán ne éppen a hóvirág.